Gyerek zsivajtól volt hangos kedd délelőtt a Magyar Kanizsai Ifjúsági Otthon. A gyöngyszemélyi kiskoláskor előtti intézmény mintegy 150 növendéke vett részt a gyermekheti táncházon a Juhász zenekarral. A 150 apróság nagyon élvezte a táncos, zenés délelőttöt. Táncolunk is, nagyon jó tetszik. És miért tetszik? Mi tetszik benne a legjobban? Hogy táncolunk. A Juhász zenekar őszi műsorral járja a vajdasági óvodákat, most a magyar kanizsai ovisokat penderítették táncra és énekeltették meg. A szürethez kapcsolódó dalokkal érkeztek hozzájuk, Vadász Kornélia óvónő és Szécsi Zsolt néptáncoktató pedig közös táncra hívta a gyerekeket. Énekelünk is, megmutogatunk is, és nekem nagyon tetszik. Egyébként te jársz néptáncra is, ugye? Ott miket szoktatok csinálni? Hát játszani, énekelni, verseket mondani, gyakorolni a Kukorica Fesztiválra. A programot a Betlen Gábor Alapkezelő ZRT támogatta. Őszi műsorral járjuk a vajdasági óvodákat, ilyenkor ugye ez a téma mindenhol, és igyekszünk népzenei, illetve hagyományos elemekkel tarkítani ezeket az ünnepségeket. Tehát olyan dolgokat tanítunk, amelyek a szüretről szólnak, amelyek az őszről szólnak, amelyek az ilyenkor valamikor élő szokásokról szólnak. Nagyon sok hangszert bemutatunk itt a gyerekeknek, beszélünk a hagyományokról, és hát együttműködve az óvodákkal egy nagyon értékes programot tudunk számukra biztosítani. Ez ugye együtt jár a tánccal is, nagyon jó itteni szerv, vagyis láv hagyományokat is felelevenítettünk, a végén pedig magyar táncokat, magyar polgári táncokat tanulhattak meg itt a gyerekek. Én azt gondolom, hogy élvezték, és ilyeneket kellene mindenhol szervezni.